Sziasztok! Én óvóhaver vagyok, és mesteremcézni fogunk a 7-es szerveren. Még itt házam sincsen, meg semmi, úgyhogy kezdjünk is bele. Csináltam már magamnak egy telket, ilyen a skinem. Na, akkor szerintem csináljunk először egy barkácsasztalt. Lerakom ide. És először menjünk fát vágni. Ez is kell. Akkor szerintem induljunk. Warp, fatelep, egy másodperc múlva teleportál. Itt is lennénk. Lag. Oké. Kijöttem a lagból. Attól... de jó itt a kis milyenből legyen a házunk. Most kell nekünk ilyen. Aztán fönt van Hannon 58. Ássuk el. Ez mi? Lag. Mi ez? Hekkel. Övé a Ceruder Pro neki. És amit kivágtam. Aha, kösz. Na, akkor most vágunk fát, és akkor elkezdjük építeni a házunkat. Most ebből kell 10 darab. Na, mind a kettőnek eltört a baltája. Jó, ebből kell 10 darab. Akkor most menjünk. Akkor most kell nekünk fenyő. Jó. Itt is vannak csávók, de lopkodják tőlem a fát. Jó. Bence. Itt van. Ebből is most kell 10 darab azt. Szó. Na. Én nem adjak át. 12 van. Mindegy. Jó, akkor most ebből kell 40 darab. Vagyis hát ebből is csak 10, és 4 fajta fánk lesz. Az azt jelenti, hogy menő vagyok, de mik ezek a laggok? Mik ezek a laggok? Ebből is kell 10. Jó. Ebből is van 10, hogyha azt meg felvesszük még ma. Jó. Hogy van. 12 van belőle.
Mindegy, ennyi elég fa. És akkor hát spannoljunk. Hosszú másodperceket kell várni. Itt nem törnek plót. Itt vagyunk a házunknál. Az lag. Nekem 2 telkem van. Ja, nem szóltam. Ja, kiütöttem a barkácsosztalomat. Rakjuk le. És most csinálunk ebből egy csákányt. Most innen megyünk warp. Banya. Most ebből szerintem lesznek több részek is. Mert hát ez így király. Most ez itt mi? Most innentől már lehet bányászni? Ez milyen banya? Itt kidob. Hát akkor itt lehet bányászni, nem? Nem, erre kell menni, gondolom én. De itt már lehet bányászni? Nem. Ez milyen bánya? Itt inkább warp vadon. Warp vadon egyszerűbb. Majd úgy bányászunk. LOL. De kemény vagy kis csaj. Nem lehet. De nem igaz. Minden blokk le van védve, a banyába se lehet semmit csinálni, meg ez mi? Fogadni, mert ezt se bírom kiütni. No, végre itt már bírok bányászni. Ebből sok rész lesz. Akkor ládák. Beestem ide. Jó, itt kezdjünk el erre így ásni, és találtunk egy bányát. Menjünk itt le. Szerintem ebből ma csinálok egy második részt. És akkor jók leszünk. Laggolok. Na, XD, várjál. Igen, letöltöttem egy textúrát. Úgyhogy most azt jelenti, hogy menő lettem. Azt jelenti, hogy menő lettem. Alapból is menő vagyok, de nem tudom miért. Na, szedjük a követ, mint állat. Szerintem ennek a videónak vége. Akkor el is köszönnék.